Sziasztok! Még mindig egy kicsit hihetetlen, de egy R34-es Skyline mellett állhatok, amiről nem csak lehetőségem van videót készíteni, de mivel egy barátom vásárolta, egy kicsit rendbe szeretné hozni az egész autót, ezért úgy gondoltam, hogy ezt az élményt megosztanám veletek, és egy egész videósorozatot szeretnék róla készíteni, hiszen egy olyan autóról van szó, hogyha te is a 2000-es években nőttél fel, akkor egy igazi legendává nőtte ki magát, úgymond. Én úgy érzem, hogy a mi generációnknak nem tesztarosszák meg kuntások voltak találhatóak a posztereiken, hanem inkább Mazdák, Toyoták, Mitsubishik és persze Nissanok. És így belegondolva se tudom, hogy a mai gyerekeknek van egyáltalán ilyen, hogy posztereken kiraknak egy álomautót, vagy bármi ilyesmi, vagy csak beállítanak egy háttérképet. Ki tudja, mindegy. Nem is húznám tovább az időt igazából, csak meg szerettem volna nektek mutatni az autót, és akkor gyertek, megmutatom közelebbről. A GTT-k igazából ennél sokkal visszafogottabb külsővel rendelkeznek. Ezt már valamikor, ki tudja, hogy még Japánban vagy Angliában, valahol már ilyen GTS stílusra módosították. Az nagyon látszik rajta, az egész autón, hogy az előző tulajok megbecsülték. Az én szememnek tényleg ilyen félig meddig laikus szemmel nagyon szépen meg van csinálva az autó, persze mindenkinek más az ízlése. Én nem akarnék fekete motorháztetőt, mert egy kicsit olyan, mintha már ripityára lett volna törve, de teljesen megértem, tehát amúgy nem néz ki rosszul. És hogyha már erről van szó, mielőtt elhoztuk az autót, az egész autót végigmértük. És oké, fekete a motorháztető, másmilyen lakhárító van rajta elől-hátul oldalt, de amit fehéret látsz, tehát sárvédő, ajtó, minden, ez mind gyári fényezés. Tehát 28 éves az autó, és ez tényleg egy Japánból származó, csak oda készített, idézőjelesen sportautó, és teljesen gyári a fényezés. Ami azt jelenti, hogy oké, találsz rajta ilyen rozsdafoltot, az a pötty. De erre úgy figyeltek és úgy vigyáztak. Ja, az meg másik, hogy Angliában is volt az autó, és ott aztán van eső. De erre úgy figyeltek, hogy ez jó állapotban legyen, hogy hihetetlen. És ez nem csak az, hogy egy oldalt így nagyjából jó, itt is nagyjából jó, nem. A japánok szeretnek vékonyan festeni, ez mindenhol, még annál is vékonyabb, mint amire számítottunk, de ez mindenhol ugyanazt az értéket mutatja, tehát egyenletesen ugyanaz. Tehát ez a gyári festés. Itt természetesen itt volt szárny rajta, itt már valaki próbálta nem túl nagy sikerrel újra festeni, gondolom itt az eredeti szárny volt. Ez már ilyen aftermarket vasalódeszka lehetett, és ott lefújták, de látszik alatta, ezt is lemértük, itt az eredeti. Tehát ez már ilyen vajszínűnek tűnik egymás mellett, de ez az eredeti. És nem mondom, hogy ez mindent elmond egy autóról, és minden lefújott autó az már ripityára volt törve, meg hulladék, csak ez tényleg azt árulja el, hogy egy ilyen autónál sokat jelent, mert tudod, hogy nem volt árokba borítva, meg feje lefelé állt valamilyen idős korában. Tehát ez csak annyi egy ilyen biztonságérzetet ad, hogy nem lett összekókányolva bármikor, hanem ez 30 évvel ezelőtt is ilyen volt. Ilyen színű, és pont ez a szín, mert ugyanaz, mint amit a gyárba ráfújtak. Túl sok minden point, nem akarok lelőni, hogy hogy tervezünk vele, de a belsejét még megmutatom. Hogy milyen állapotban van ez is, tehát nem tudom, én valamiért sokkal rosszabbra számítanék, amikor egy 30 éves sportautóra gondolok. Tényleg, amit szétültek, széthajtottak, már szétkarmoltak, nézzétek az ajtót. Tehát ez itt másik oldalt, oda van írva, hogy Skyline. Szőnyegbe is bele van írva, ami amúgy nagyon aranyos, ilyen 90-es évekbeli minta van, ami ilyenkor kötelező volt. Napfénytető is van. Ez amúgy fun fact, ez ilyen ritkaság R34-eknél. Ja, és ez is működik, tehát ez motoros. Ott fel is lehet buktatni, meg teljesen kinyitni. És ez nem tudom,
nagy számnak tűnik nekem, de igazából ezeket az autókat úgy csinálták, hogy 30 évvel később is lehessen használni őket. Tehát ez csak manapság nagy dolog, hogy működik, aminek működnie kéne, de ezek még úgy voltak készítve, hogy működjön, amíg el nem kopik. Úgyhogy így első videóként ennyit szerettem volna, és érdekel a véleményetek, hogy így egy ilyen kicsit lazább formátumba tetszenek-e a videók, mert eddig így videós szemmel próbáltam minél profibbra csinálni mindig, de ezt a sorozatot szeretném egy kicsit ilyen közvetlenebbre csinálni, mint hogyha így haverokkal építgetnénk egy ilyen japán legendát. Illetve az is érdekel, hogy hol találkoztatok először R34-jel, te hol találkoztál először ilyen autóval. Én személy szerint az Underground 1-be, a Need for Speed Underground 1-be, ami hát igazából ez volt a játéknak a borítóképe, és az az autó volt úgy a végén a fő ellenségnek, Eddie-nek az autója, ilyen kiszélesített narancssárga Skyline. Úgyhogy én ott. De érdekel kommentbe a ti élményetek is. Úgyhogy köszönöm a figyelmet, a következő videónál akkor a kezdetnél találkozunk. Sziasztok!